Felmérés, elindult Ukrajnába a barátságvezeték állapotát vizsgáló bizottság. Mozaik, egyre több a bizonyíték arra, hogy a magyar választásokba akar beavatkozni Ukrajna. És vizsgálat felhatalmazást kapott a NAV az ukrán aranykonvoj ügyének felderítésére. Híradónkat látják pontban délben, köszöntjük Önöket! Elindult Ukrajnába az az 5 főből álló magyar küldöttség, amely a barátságkőolajvezeték tényleges állapotát szeretné felmérni. A vizsgáló bizottságot vezető Czepek Gábor, az Energiaügyi Minisztérium parlamenti államtitkára úgy fogalmazott, Magyarország nem tűri az ukrán zsarolást. Ahogy most itt beszélgetünk, ezekben a percekben vagy a következő